Hajdú Attilát a Ferencvárosa a Bajnokok Ligáját megjárt, tízszeres magyar válogatott kapust jól ismerjük. Hajdú Attilát, a Boreszt, a vendéglátost talán kevésbé. Ezért a Sportkrém stábja meglátogatta Vászonyban, a családi vállalkozásban működő Fűrjes udvarházban, ahol megmutatta a szőlős birtokát, valamint a saját készítésű borát. Ami a mi új telepítésünk, abból 700 tőke sírá van, és 1200 tőke olasz vízni. Ez színéből is látszik, hogy ez a sírá, a kék szőlő. Ez különösen úgy kell szerintem most tekinteni, hogy ez az első termés ennek a szőlőnek. Ugye 3,5 éve telepítettük, őszi telepítés volt, és ez az első termése, tehát nagyon szépnek ígérkezik. Volt harcunk a peronoszporával, egy ideig döntetlenre álltunk, most úgy néz ki, hogy nyerésre állunk, de nem merem elkiabálni. Izgulsz kicsit? Milyen hát lesz a termés? Mindig más, hogy mondjam, más ellen kell védekedni. Van, ahol a lövéseket kell kivédeni, itt meg a gombás fertőzéseket és egyéb kártevőket. De most itt tartunk, és akkor reményeink szerint az első szüret után mi ebből rozét fogunk csinálni, szakmai tanácsra, mert hogy ez a zsenge és az első szűz termés. Itt a váltás, ez a sor a 6. oszlopig még kékszőlő, és akkor innentől van az olasz rizlingek, mi hasonlóképpen ugye az első termése. Ugye ez úgy van, hogy az elején jön ezen a kis szőlőn termés az első években, és csak azt könnyes szemmel levágjuk és bedobjuk a sorok közé, mert akkor azt szeretnénk, hogy maga a tőke erősödjön. De ez lesz az első szüret, reméljük, hogy fogunk róla szüretelni. Nem jön se vaddisznó, se seregé, se jégeső, tehát semmi ilyen, és akkor ebből pedig természetesen olasz rizlinget csinálunk, az olasz rizlinget. Ebből a fajtából van még 1200 tőke oldalt megfelelő. De a sporttévész szakkommentátoraként is dolgozó, egykor a Köln kapuját is védő futballista hogyan került közeli kapcsolatba a borászattal? Ehhez éppen a németországi légióskodásának van köze, illetve nagy szerepe van benne édesanyjának, aki a vendéglátás felé terelte a fiát. Ez egy érdekes sztori, mert Németországba kellett szerződnie egy magyar fiúnak, hogy megszeresse a bort. Amikor Németországban játszottam, akkor ott a menedzserünk, az a szomszéd ilyen sorházszerű lakásban laktunk, és a mellettünk lakott, és ő nagy, nem borászkodott, tehát nem készítette, hanem nagy borkedvelő volt. És akkor ő vezetett be a rejtelmekbe, mert az elején ott nem is értettem, hogy ezt miért isszák, meg se az ízlelme, nem jó. Meg azt se értettem, hogy sört miért isznak az emberek, meg pálinkát. Pont ezt akartam kérdezni, akkor a sör-bor kérdésben te a bor mellett tetted le egyértelműen hát a borsodat régen, de ezek szerint egyik mellett sem. Koromig én nem ittam, tehát én nem értettem, hogy ez miért jó. És akkor ő vitt bele a rejtelmekbe, és akkor néztük, akkor illatoltuk, hogy milyen, stb. És akkor ott kezdett el ez nagyon érdekelni, és amikor ugye jöttünk Füredre, ugye a második kávézó után jöttünk Füredre, a Fűrjes villát ugye létrehoztuk, ez 2009-ben nyitotta meg kapuit, akkor nyilván közelebb volt az ember a felvidékhez, közelebb volt ehhez a területekhez, és akkor még jobban elkapott a gépszi, hogy ezt mondjam, ugye ott már azért árultuk a borokat, balatoni borokat, kóstolókat szerveztünk, tehát akkor az ember úgy belekeveredett, és mindig vittünk csoportokat, a mai napig viszünk csoportokat, szőlészetekbe, borászatokba, ami egyébként elképesztő öröm itt fent lenni a hegyen, meglátni a szőlőt, hogy ilyen rendezett sorokban van, és akkor azt gondoltam, hogy ennek aktív részese is szeretnék egyszer lenni, nem csak, hogy mondjam, az imádója, aki szívesen megy oda, hanem egyszer szeretnék ott lenni, és akkor ez végül is, ugye 3 éve telepítettünk, vagy 3,5 éve, és tavaly tavasszal nyitottuk meg a Fűrjes udvarházat, mint szálláshelyet. Ez itt az első borunk, ez egy olasz rizling. Mindig meg szoktam kérdezni a kedves vendégeket, hogy milyen volt a bor. Mindenki azt mondja, hogy jó, tehát ez nem hiteles. Mindig az a hiteles, hogyha még egyszer kérnek. Hál' Istennek ebből is sokan vannak. Nagyon nagy szeretettel fogyasztják a borunkat. A legtöbben egyébként itt Vászonyon, hiszen itt a vendégkör is olyan, aki szereti a bort, borértő, szereti a
a szőlőt, a bort, de Füreden is nagyon, nagyon sokan isszák, és a visszajelzés az abszolút pozitív, tehát főleg a második az, ami lényeges és perdöntő. Erre vigyázz! Ezek itt a palackok. Itt is van a lényeg, el tudod olvasni. Itt vannak a tumok, és ez itt a mi barunk. Amiatt nem kell aggódnia, hogy lesz-e, aki tovább viszi a családi vállalkozást, hiszen kisebbik lánya, Hanna, már most sokat segít a ház körül. Szoktál segíteni apának a szőlőben? Hát igen, így néha segítek. És miben tudsz neki segíteni? Hát, hogy tapasom a szőlőt, hát meg néha segítek leszedni is. És a kávézóban is láttuk, hogy nagyon profi vagy. Igen. Hát szoktam a kávét főzni, limonádét csinálok, meg kiviszem, amit a vendégek kérnek, felírom, hogy miket kérnek a vendégek.